egyszer mondtuk a tanárbácsinak, hogy süssünk palacsintát. És a tanárbácsi bele is egyezett. 4-en sütöttük. Én, Farkas Zoli, Tóró Zoli és Fanni. Nagyon jól sikerült. De a legjobb ötlet az volt, hogy csináljunk egy újságot. Sokáig gondolkodtunk, még Tóró Zoli ki nem mondta, hogy az újság neve Palacsinta legyen. Mindenkinek tetszett az ötlet, hogy az újság neve Palacsinta lesz. Elkezdtük írni a szabad szöveget. Aztán a tanárbácsi kiavította. Legépeltük, fénymásoltuk és nyomtattuk. De a fűzést csak tanárbácsi csinálta. Úgyhogy hozott egy filmet, még mi néztük, ő addig tűzött. Aztán árultuk. A palacsintánk most 3 éves. Óriás kígyó. Amikor elmentünk az erdőbe, találtunk egy kígyót, és a tanár bácsinak elkapta a lábát. Ott volt a Feri, és a tanár bácsi megmentettünk. Elvágtuk a kígyó nyakát, és a farkát. A tanár bácsi el volt ájulva, és elvittünk a doktorhoz. És a megvizsgálta, utána hazavittünk, és mi is hazamentünk. És ekkor ébredtem fel. Jumbo, jumbo, Mindenki! Sok ilyen szép napot! boldog, boldog, boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Boldog, boldog, boldog születésnapot. Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot! Utoljára